Kuruc díszinduló nyitotta a székesfehérvári helyőrségi zenekar 60 éves fennállása alkalmából rendezett estet a székesfehérvári teátrumban. Varga Tamás miniszterhelyettes megnyitó beszédében úgy fogalmazott, hogy a katonazene egy idős a katona élettel, hiszen a zene különböző módokon kísérte el a honvédeket, buzdított a csatákban, vigaszt nyújtott a gyászban, emléket állított az elesett hősöknek. Büszkeséggel tölt el bennünket, hogy egy ilyen nagymúltú, tradicionális katonavárosban, mint a miénk, mint Székesfehérvár, immáron 120 éves múltra tekint vissza a katonazene. Elismeréssel és hálával emlékezünk meg Frissai Richárd, nemzetközi hírű katonakarmesterről, akinek keze alatt 1897-től egészen 1913-ig virágzott városunkban a zenei élet. A székesfehérvári helyőrségi zenekar, a mindzenekarunk 60 esztendővel előtti újjállapítása óta a katonazenekari előadások ismét nagy népszerűségnek örvendenek. Somogyi Zoltán vezérőrnagy kiemelte, hogy a katonazenészek részei a közösségi kultúrának és napjainkban is fontos szerepet játszanak a Magyar Honvédség moráljának emelésében, a közösség katonai öntudatának erősítésében és a katonai nevelésben. 6 évtized hosszú idő, tele történetekkel, emberi sorsokkal, sikerekkel, kihívásokkal, verejtékkel, néha könnyekkel, természetesen nagyon sok boldog pillanattal is. A 6 évtized alatt a zenekar a katonai hagyományok ápolásával egyidejűleg mélyen beágyazódott a város kulturális életébe. A helyőrségi zenekar az évek során sokkal többé vált, mint egy katonazenekar a sok közül. Székesfehérvár közösségi életének meghatározó része, legyen szó nemzeti ünnepekről, katonai tiszteletadásról, vagy akár jótékonysági rendezvényekről. Lerner Zsolt, Székesfehérvár alpolgármestere megnyitó beszédében egyebek mellett emlékeztetett arra, hogy a Próurbe és Székesfehérvárért címmel, valamint Fricsai Richárd zenei díjjal kitüntetett zenekar meghatározó szereplője Fehérvár művészeti életének, zenei repertoárja pedig rendkívül színes. A korabeli iratok már az 1700-as évektől megemlékeznek a Székesfehérváron állomásozó hadtestek zenekarainak tevékenységéről. A város életének zenei fejlődését is egy katonakarmester, Fricsai Richárd lendítette fel az 1900-as évek elején. A ma városunkban működő zenekar jogelődjét pedig egy 1964. február 17-én kiadott parancsban alapították meg. A Székesfehérvár helyőrségi zenekar 60 éve aktív része a város életének. For this is the end. I drown and drown this moment. Az ünnepélyes est első felvonása a klasszikus fúvószene és a történeti megemlékezés jegyében telt, a zeneművekkel pedig egyben megemlékeztek a zenekar korábbi, elhunyt karmestereiről és katonazenészeiről is. A második felvonás Székesfehérvár zenei sokszínűségét mutatta be, melyben a különféle műfajokat képviselő előadó művészek és együttesek közös munkájából egyedülálló és különleges produkciók születtek. A koncerten mesélőként közreműködött Szabó Miklós nyugállományú alezredes, a Szabad Színház művésze.